Hello mindenki, ez egy TFS videó, és hát akkor nézzük is. Egy csapatba menjünk, kékbe tudunk, menjünk ki random karakterrel, mit kapok? Ó, Spite. És akkor nézzük is. Tudom, sokan nem szeretik, hogyha Spy halálizik Orange-on, de én szeretek halálizni, úgyhogy engem ez nem érdekel. Jaj. Társ vagy ellenség? Társ. Egyébként, aki nem ismerne a játékot, arról lenne ebben itten szó, hogy ölni kell az ellenséget, végül is pontokat foglalni, különböző kasztokat választhatsz, azokhoz kapsz fegyvert csaták közben. Úgyhogy ennyi a lényege végül is. És sniperek. Au! Emberek, mit csináltok? Na. Későn használtam a halálit. Egyébként elnézést, hogy itt alul nem látszik semmi, de ezt így tudtam megoldani, következő részre jobban megoldom. Úgyhogy tehát most nem tudom, hogy melyik pont is van befoglalva miénknek. De jó. Mindegy, keressük is meg. Jaj, a kurva Angie lelökött. Méghozzá nem társias volt. Úgyhogy gondolom, az nem is a miénk. Úgyhogy... Jaj! Csak az a gond, hogy a örökké tartó jutalmam van bent nálam, ezért nem tudom átszázni magam. De nem baj, az nem lesz ott sokáig. Már a teleportját leszettem lentről. És gyors, be! Azaz leszteppeltem a cuccait, és még túl is éltem, de ezt már nem, de ezt is túléltem. Na jó, emberek, ezt sikerült valahogy túlélni. Ne, teleportol legalább ne, arról is leütötte. Jól van, nem baj. Most szereztünk életet. Snipe! Ilyen pontosan nem lehet lőni. Aj. Na. Maradt az ez, csak inkább az elválca. Ugye még nem cseréltem, úgyhogy egyelőre még nem az elva van fönt. Ne, itt egy spy. Méghozzá nem a legtársiasabb. Jó, itt valaki felrobbantott. Jaj! Megijedtem a kis miniszentrítől. Hogy rohadjon meg a pisi-pusi? Egyébként a rendes neve az a Sydney pisipuska. Na, most nem megy. Végre. Ez a heavy mit lő? Ja, ott volt bent valaki. Így. Na, ott ezt kiszedték. Itt a Sentry jelent. És nincs leszteppelve. Másik oldalról tette közelebb. És most! Sikerült leszteppelni! Azaz! Jó, de jó. Oké. Jaj, pillanatlag. Na, ez mi volt? Hagyjátok már a pánikrohamot.
Akkor válaszunk egy másik karaktert, megint egy random. Oh, Pyro! Egyébként, mivel így 10-szeres szerveren vagyok, igen, a detonátorral én is tudnék ekkorát ugrani, de ezért az életerő emelővel gyorsabban, jóval gyorsabban tudok futni. Oké, meghalt itt egy spy. Valaki pánikrohamozik. Itt is van mögöttem, pánikrohammal. Én ezt bekraftoltam, mert nem a legjobb. Mert nagyon gyenge. Ó, ott egy scout. Ó, menjél már, na jól van. Akkor mi is scoutolunk egy jót. Csak nem a testápolóval kéne jönnöm. És még mindig nem váltottam le. Nem testápoló, hanem a magasságos makréla. Oké, maradjunk scout. Megölöm magam. Mi? Nem haltam meg. Emberek! Nem akarok meghalni, úgy látszik. Maradjál ottan, hé! Hol vagy? Hol vagy? Ott vagy? Mi? Azt hiszem, hogy beveszem, he? Azt hiszed, hogy beveszem, hogy nekem álcázod magam? Haláli volt szerintem. Bank. Ne, puffatom puncs. Nem baj, most már több a HP-m. Jaj, egyébként azért tudok ekkorát ugrani, mert a soundsegéd van bent, és ugye, mint mondtam, ez egy 10-szeres szerver. Ne! Pedig a fejére akartam esni, és úgy főbelőni. Jaj, ott jön valaki. Ott jött Csúnya bácsi. Átvan, megvan. Elkaptam. V Balázs most már nem vél. Ne érzgess. Elértek egy kicsit, megnézem, mennyi ideje megy már. Ez a videó. Hát én akkor azt mondom, hogy ennyi elég is lett volna mára. Sziasztok!